Sziasztok gyerekek! Találtam a neten egy nagyon jó cikket. Arról szól, hogy Amerikában egy házas pár egy öreg kínai vázát arra használt, hogy az ajtót kitámaszta vele, mert már öreg volt, csorbának tűnt, vagy repedezett volt, és hát arra gondolták, hogy egy értéktelen valami. És aztán ugye egy véletlen folyamán a család egyik tagja az interneten egy ilyen aukciós oldalra ment rá, és ott nézegette, hogy miket kínálnak, milyen ára, mennyire megy föl az ára, és egyszer csak meglátott egy ugyanolyan vázát, mint amit ők az ajtókitámasztásra használtak. És hát septiben fogták a vázát, elvitték az aukciós társasághoz, ott meghirdették, és $1.300.000 kelt el. Hát gyerekek, gondoljátok meg! Ott volt nekik a lakásban évtizedeken keresztül, utazhattak volna a világban, vagy mit tudom én, medencét építhettek volna, vagy szóval az egész életüket egy egészen másképp alakíthatták volna, komfortossá tehették volna, és akkor ők meg ajtókitámasztásra használnak egy ilyen kínai vázát. Persze, ugye öröm az örömben, hogy még azért nincs veszve semmi, megvan az $1.300.000, és hurrá, lehet aztán most becsapni a lovak közé, és élni az életet. És aztán, hogy belegondoltam, hogy hú gyerekek, hát ez a történet nem is a kínai vázáról szól, hanem rólunk, emberekről. Ugye a legtöbben hát a Jóisten nevét csak olyan, hogy is mondjam, hiába vesszük, az ember csak akkor mondja, jaj Istenem, jaj de fáj a hasam, vagy pedig hát ugye rosszabb esetben káromkodásba foglalják bele nagyon sokan. Persze még ez is valamilyen nagyon elhalványult, primitív formája a Jóistennel való kapcsolatnak, mert valahol belefoglalja még a káromkodásba is, ahogy ugye az értékes vázát, ami kiállításra való, és neonfényben, meg stb. Ők ott esetleg a sufni ajtajának vagy a konyha ajtó kitámasztására használták. És ugye kell valaki mindig a családba, aki ugye ellátogat az aukciós oldalra, és ugye rádöbben, hogy hát a Jóisten nevét csak úgy lehet kimondani, olyan átszellemülten és olyan ritkán, hogy az egy ünnep legyen, és az azt jelenti, hogy fölemelem a lelkemet a Jóistenhez, és egyé válok vele. És ugye őrületes tempóban kell keresni Isten országát, mert az egy hatalmas nagy kincs, és a Jóisten neve, és a Jóisten nem arra való, hogy az ajtónkat támasszuk ki vele. És ugye aztán, ha már valaki megtalálja, ugye az aukción elvitték a kínai vázát, amit értéktelennek itt $1.300.000, akkor már nagyon boldog, és hallatlanul fontos, hogy ezt ugye minél több embernek meg kell osztani, ezt az örömhírt, hogy gyerekek, hát az a kínai váza, amit az ajtó kitámasztására használtok, ez egy hatalmas nagy kincs, és ha tudtam volna, ugye biztos így gondolkodott az amerikai házaspár is, bár tudtam volna hamarabb, akkor amint megkaptam vagy hozzájutottam, rögtön vittem volna az aukciós házba, hogy a valódi értéke kiderüljön. Ugyanúgy nekünk is a marsalbot ott van a kezünkben, és csak rajtunk múlik, hogy ugye elkezdjük-e Isten országát keresni. És Jézus szavai a való életben beválnak. Ez nem azt jelenti, hogy nem kell dolgozni, járni, ne legyen családom, csak meditáljak és aszketizmussal és nem tudom én, a csodavárással próbálja magam ilyen spirituális magasságokba emelni, hanem azt jelenti, hogy legyen munkahelyem, legyen családom, feleségem, gyermekem, szerethetek mindenkit, csak a legelső helyen legyen az, hogy Isten országának a keresése, mert mindenkinek ez kell, mert ez a legfontosabb kincsünk, ez a legnagyobb értékünk. És aki megtalálta, annak pedig ezt el kell mondani, és mindenkinek át kell adni, és gyerekek, keressétek Isten országát, megéri.